eljöttetek. Hogy mutassam be nektek sok szeretettel, először csak egy Kesava Bharati Maharaja. Ő egy amerikai származású lelki tanítómester, aki Indiában él, az év nagy részét Indiában tölti. És mindemellett akkor egész év során számtalan országba utazik, ahol előadásokat, képzéseket tart a lelki élettel kapcsolatban. És most abban a szerencsében van részünk, hogy 2 hétig itt van nálunk. Itt vendégeskedik Magyarországon, és akkor nekünk is tart itt a Govinda Klubban különféle programokat. A mai előadásnak a témája, ugye ez a ki vagyok én, ez az önvaló, a valódi önvalónak a megismerése. És erről fog nekünk előadást tartani a Maharaja, nem is húznám az időt, akkor átadom a szót, és fogadjátok sok szeretettel. Még a program végén csak annyit hozzá szeretnék tenni, hogy akkor szeretnénk megvendékelni mindenkit egy kis édességre és limonádéra. Szeretném, hogy maradnátok a program után is, és különben pedig este fél 9-ig még többen itt vagyunk. Lehet tőlünk kérdezni, ugye a vége mindig egy ilyen klub hangulat, akkor csak úgy leszoktunk ülni, beszélgetünk még, ami is felmerül, akkor csak az a lényeg, hogy érezzétek jól magatokat. Köszönöm szépen! Thank you for coming. Köszönöm, hogy eljöttetek! Last night, I asked the question. Tegnap este feltettem egy kérdést. How did we learn who our father was? Honnan tudjuk megtudni, hogy ki volt az apukánk? From my mother. Partly Részben. from mother, from family members, from those persons who were in the scene when we came in. Ugye anyukánktól, rokonainktól, attól a környezettől, ahova megszülettünk. And the point came out that we didn't really do any research. És az jött ki az egészből, mint egyfajta konklúzió, hogy ezt nem kell egyfajta kutatást végeznünk ennek kiderítésére. To learn a very basic truth. Hogy megtudjuk a nagyon alapvető igazságot. Pretty basic truth. Nagyon alapvető igazság. Who your father is. Hogy ki az apukád. Who your mother is. Ki az anyukád. Hare Krishna. Please come in. Kérlek, gyere be. And the conclusion we came to, all of us together, was that this is how we learn. És ez a konklúzió, amire közösen eljutottunk, az az volt, hogy ez a folyamata annak, ahogy tanulunk, elsajátítunk dolgokat. Things that are beyond the purview of our senses. Olyan dolgokról, amik az érzékeink észlelésének a határain túl vannak. We weren't there when our father conceived us. Nem voltunk ott, amikor az apukánk létrehozott minket. Therefore we can't, well maybe we were in some form. Vagy hát valamilyen formában jelen voltunk. Not in the form we have now for sure. Nem abban a formában, ahogy most vagyunk, az biztos. And this is, it's a very simple point. Ez egy nagyon egyszerű dolog, but profound. de nagyon emelkedett, magasztos. One that we don't often think Egy olyan dolog, amire nem mindig gondolunk, when it comes to how we learn things. amikor oda kerül a sor, hogy hogyan tanulunk meg dolgokat. As we grow up and become more sophisticated and more educated, we have a tendency to think, because we've learned that this is how you do it. Amikor felnövünk, akkor van egy tendenciánk arra, hogy hogyan gondolkozzunk, azért, mert amikor felnőttünk, akkor tanultunk egyfajta folyamatot. Mi azt tanultuk, hogy ezt így kell csinálni. To watch and see and research what we've learned, what we've seen in the world, and then put the ideas together
in order to come up with something that's true that we don't know yet. Hogy látunk, hallunk dolgokat a világban, és ezeket az információkat összegyúrjuk, összerakjuk egy egészé, és olyan következtetésre jussunk, amit még addig nem tudtunk. So the basic principle of spiritual life, a lelki élet alapvető elve az, of spiritual understanding, a lelki megértés alapvető elve, is this. A következő. In the Bhagavad Gita, Krishna says to Arjuna, Tat Shrinu, hear from me. A Bhagavad Gitában Krishna azt mondja Arjunának, hogy Tat Shrinu, ez az hallj tőlem. And then he goes on to explain so many wonderful, inaccessible, marvelous things to us. És utána pedig azzal folytatja, hogy annyi csodálatos számunkra, megközelíthetetlen vagy megérthetetlen dolgokat magyaráz el. So tonight I'd like to ask a second question. Ma este szeretnék nektek egy második kérdést feltenni. Because I can see that this group is more mature. Mert látom, hogy ez a csoport sokkal érettebb. The second question is, how did you learn to love your father? A második kérdés az, hogy hogyan tanultátok meg szeretni az apukátokat. Did you learn to love your father just because your mother told you he was your father? Csak azért tanultátok meg szeretni apukátokat, mert anyukátok azt mondta, hogy ő az apukátok? Or even more intimate, even more close to home, how did you learn to love your mother? Vagy még közelebb a lényeghez, akkor hogyan tanultátok meg szeretni anyukátokat? Tapasztaltok a gondoskodását. When she first looked into your eyes and you looked into her eyes. Amikor először belenéztetek az ő szemébe, ő pedig belenézett a tiétekben. Is that something you learned? Ez valamit meg kellett tanulni? You know, we know where to go. Tudjuk, hogy hova menjünk. To get the milk. Megkapjuk a tejet. I know I was present when my son was born. Tudom, mert amikor a fiam megszületett, akkor én jelen volt. We had a home delivery and I saw everything with my own eyes. Otthon szülés volt, és mindent a saját szememmel láttam. And now I live in Govardhan in India. Most pedig Indiában, Govardhannál lakom. And we live with cows. És ott vannak teheneink, tehenekkel lakunk. We have now 17 cows. 17 tehenünk van. And every time a calf is born, the same phenomenon happens. És minden alkalommal, amikor megszületik egy borjú, ugyanaz a dolog történik. There's an immediate bond of love between the calf and the mother. Azonnali szeretet kötelék alakul az anyja és a borja között. I don't know if you've ever seen a calf born before. Nem tudom, láttatok-e már borjút születni? Anyone? Valaki? And immediately the mother starts to lick the calf. Az anyatehén azonnal elkezdi nyalogatni a borját. And she licks the calf until the calf is sparkling clean. És addig nyalogatja, amíg ilyen teljesen ragyogó tisztává válik. Gives it a special bath. Egy különleges fürdőt ad neki. And then the calf immediately goes for the milk. És a borjú pedig azonnal a tejért. Calves are born with this ability to get up almost immediately. A few seconds, few minutes, and then they get up and they immediately go to the mother for the milk. A borjuk azzal a képességgel születnek, hogy szinte azonnal pár percen belül talpra tudnak állni, és egyből mennek a tej után. So what this means is that love is actually spontaneous. Ez azt jelenti, hogy a szeretet igazából spontán. It's not something that you learn. Nem egy olyan dolog, amit az embernek meg kell tanulni. It's natural. Egy természetes dolog. And there's a verse, a Sanskrit verse in the scriptures. Van egy szanszkrit vers a Szentírásokban, that goes something like this. ami valahogy így hangzik. Yuvadinam yata yuni, yunam cha yavatayacham. Yuvatinam tata yuni, yunam cha yavatayacham. Mano bidavate tadvam, mano me ramatam twai. It's a prayer to Krishna. Ez egy ima Krishnához. And the prayer goes something like this in English, loosely translated. És az ima valahogy így hangzik, amilyen szabatosan van csak fogalmazva. Please allow me to love you spontaneously.
kérlek, engedd meg, hogy spontán módon tudjalak téged szeretni. And may my love for you awaken in the same way that a young boy is attracted to a young girl, or a young girl is attracted to a young boy. Bárcsak egy olyan módon felébredne az irántad érzett spontán szeretetem, ahogy egy fiatal fiúnak tetszik egy fiatal lány, és ahogy egy fiatal lánynak tetszik egy fiatal fiú. We don't have any classes in our primary education to teach us how to be attracted to the opposite sex. Az általános iskolában nincs olyan óránk, ahol azt tanulnánk, hogy hogyan vonzódjunk az ellentétes nemhez. We all know how to do it. Mindannyian tudjuk, hogy ezt hogy kell csinálni. And this is the nature of love. Ez a szeretetnek a természete. And in material existence, the objects of our love are the only thing that's different. És az anyagi létezésben egyetlen dolog, ami más, vagy ami különböző, az a szeretetünknek a tárgya. Because the objects of our love here in this material world, no matter how deep, no matter how spontaneous, no matter how enriched, no matter how close it is to our conception of a soulmate. Mert az anyagi világban a szeretetünknek a tárgya, függetlenül attól, hogy ez a kapcsolat mennyire mély, mennyire kifinomult, mennyire közeli, és mennyire érzünk valakit mondjuk a lelki társunknak. Üdvözöllek benneteket! Please come in. Yeah, come here, please. Because you can sit in the doorway and no one else will be able to come in. You don't want to become a door. You want to become a adorable. What do you say? Once in 1978 and once in 1995. So no matter how perfect our loving relationship is in this material world, Függetlenül attól, hogy mennyire tökéletes a szeretetteljes kapcsolatunk ebben az anyagi világban. and at some point we are forced by time to leave our loved ones. De az időnek egy pontján arra leszünk kényszerítve, hogy elhagyjuk a szeretteinket. And even though we try very hard to forget it, És ha bár próbálunk erről nagyon, nagyon erősen, akkor próbálkozunk arra, hogy ezt elfelejtsük. by various diversions, Különböző elhajlások útján, különböző módokon. intuitively we know, and De legbelül úgy érezzük és tudjuk. therefore the material world is called kunta, Ezért az anyagi világot úgy hívják, hogy kunta, the place of anxiety. az aggodalmaknak a helye. All of us, Mindannyiunk, no matter who we are, függetlenül attól, hogy kik vagyunk. even liberated souls, Még felszabadult lelkek is they're under the jurisdiction of time. az időnek a hatása alatt állnak. And because we're limited, És mi pedig korlátokhoz vagyunk kötve. we don't know what's going to happen. Nem tudjuk, hogy mi fog velünk történni. Therefore, we're fearful. Ezért ott van bennünk a félelem. We try, and to one degree or another we succeed, at least for some time, to eliminate or reduce that fear. Bizonyos mértékben, akkor többé és kevésbé mindannyian akkor sikereket érünk el, és ezt a fajta félelmet akkor egy időre akkor tudjuk csökkenteni. Because time is all powerful. Mert az idő annak mindenható, vagy minden energia, vagy mindennek a forrás. And this is the way we receive transcendental knowledge. És ez a módszere annak, hogy megkapjuk a transzcendentális tudást. We don't know what time is, Nem tudjuk pontosan, hogy mit jelent az idő, but we are under its influence. de a hatása alatt állunk. No one wants to get old. Senki sem akar megöregedni. And unfortunately, you can't help, you can't escape, it's inevitable. És sajnos nem lehet megúszni, nem lehet elkerülni, mert hogy elkerülhetetlen. No matter how much you watch your diet,
Független attól, hogy az ember mennyire figyel arra, hogy mit teszik. No matter how nice you exercise. Független attól, hogy valaki mennyire kondizik, vagy mennyire csinál gyakorlatokat. However wealthy you are to be able to afford all the latest technological discoveries in terms of operations you can do to remove wrinkles and all those things. Független attól, hogy mennyire gazdag az ember, és képes magának megengedni azokat a technikai vívmányokat, vagy újításokat, amik mondjuk plastikai műtétek, vagy egyéb dolgok formájában nyilvánulnak. So this is the truth. The truth is that we cannot control time and we cannot avoid the effects of time. No, szóval ez az igazság, hogy nem tudjuk elkerülni az időt, és nem tudjuk elkerülni az időnek a hatását. And Krishna explains in the Gita, in the Bhagavad Gita, És Krishna magyarázza ezt a Bhagavad Gitában. In no uncertain terms, clearly why. És nagyon konkrét kifejezésekkel, nagyon határozottan megmondja, hogy miért van. You want a chair? Szeretnél egy széket? Would you sit in it if I found one? Hogyha hoznál neked egyet, akkor bele. No. Okay. Sure. Biztos? And so this is the way we receive axiomatic truth. Ez a módszere annak, hogy hogyan fogadunk el alapigazságokat. When we go to school, Amikor elmegyünk az iskolába, first grade, az első osztályba, arithmetic, ott van a számtan. and the teacher says 1 plus 1 is equal to 2. És a tanár azt mondja, hogy 1 meg 1 az 2. So who in this room objected? Ebben a szobában akkor ki ellenkezik ezzel a kijelentéssel? Okay, it's unanimous. Hogy ez egy egyértelmű. And not only that, but we have to learn all the relationships to the integers. Oh, Hare Krishna. Please come in. Make yourself comfortable. So we have to learn those axiomatic truths in the first grade arithmetic so thoroughly that it's right there. We don't have to think about it. 3 times 6. Ugye általános iskolában annyira meg kell tanulnunk ezeket az alapigazságokat, hogy szinte nem is kell rajtuk gondolkozni, hanem akkor egyből ott vannak. Például mennyi 3x6, ugye 18. 6 times 6. 6x6. Yeah. You don't think about it. Nem kell gondolkozni 9 ebben. times 9. 9x9. You don't think about it. Nem kell gondolkozni erről. This is the nature of axiomatic truth. Ez az axiomatikus vagy alapigazságoknak a természete. But what we learn in school, in this material world, are axiomatic truths about the material energy. De amit ebben a világban megtanulunk az iskolában, azok olyan alapigazságok, amelyek az anyagi világról szólnak, az anyagi világra vonatkoznak. But there are laws of nature De vannak a természetnek törvényei, that are very subtle amelyek nagyon finomak, and beyond our perception, beyond the pure purview of our senses and mind. és túl vannak a felfogó képességünkön, túl vannak az elménknek és az érzékeinek a határain, That are just as true amelyek legalább annyira igazak, and just as axiomatic. és ugyanolyan alapigazságok. And that's what we're here to discuss tonight. És ma este azért vagyunk itt, hogy ezekről beszélgessünk. The axiomatic truths of spiritual life. A lelki életnek az alapigazságairól. And how we can learn about them and how we can assimilate them. Arról, hogy hogyan tudunk hallani, tanulni ezekről, és hogy hogyan tudjuk ezeket elsajátítani, gyakorlatba ültetni. It is in this sense that spiritual knowledge and the acquisition of spiritual knowledge is a science. Ebben az értelemben a lelki tudomány és a lelki tudomány kutatása az egy tudomány. It's not based on faith. Nem hiten alapul. Faith is important. A hit az fontos. You have to have faith in the teacher Az embernek hinnie kell a when you tanárban. learn your arithmetic numbers. Amikor megtanulja az ember a számtant, If you don't have faith, then you can't learn. hogyha nincs hit a tanárban, akkor nem tudsz tanulni. If you don't have faith that the floor is going to hold you, you won't be able to move an inch forward. Hogyha nincs hited abban, hogy a padló meg fog téged tartani, akkor nem fogsz tudni egy
egy centit sem előre mozdulni. So we all have it. Mindannyiunkban benne van. Faith, love, knowledge. A hit, a szeretet, a tudás. All these things are there. Ezek mind ott vannak bennünk. But as I mentioned before, the objects of our faith and our love and our knowledge in this material world are generally limited to what we can see and taste and feel and touch and smell. De amit már említettem, általában a szeretetünknek és a tudásunknak, a hitünknek a tárgyai ebben a világban nagyon korlátozottak azáltal, hogy mit tudunk látni, hallani, érezni, ízlelni. In every language of the world, A világ minden egyes nyelvén, without exception, kivétel nélkül, there is a way of expressing possessiveness, a possessive tense. van minden nyelven a világon bárhol ki lehet fejezni a birtokost, azt, hogy valaki, My cup. ez az én poharam. There's the cup, Itt a pohár, and there's me. és itt vagyok én. I know this sounds foolish and maybe a little childish, but these are very deep truths. Lehet, hogy kicsit gyerekesnek hangzik, de nagyon mély igazság rejlik mögött. Now I want to take you on a little journey. Most egy kicsi utazásra szeretnélek benneteket invitálni. This is my cup. Ez az én poharam, This is my finger. ez az én ujjam, This is my heart. ez az én szívem, This is my mind. ez az én elmém. Where do I point? Hova is kell mutatnom? Can't see it. Nem látom, Can't smell it. nem tudom szagolni, Can't taste it. nem tudom ízlelni. This is my intelligence. Ez az én intelligenciám. And yet in every language of the world, that expression is there. És a világ minden egyes nyelvén ott van ez a kifejezés. And every one of us knows És mindenki tudja, that we have a mind, hogy van egy elménk, that we have an intelligence. hogy van intelligenciánk. Because it's there. The word is there in every language of the world. Mert ott van, jelen van, ugye a világ minden nyelvén van erre szó. Therefore I say, Ezért mondom, my mind az én elmém, is disturbed today. ez nagyon zavart ma. Az én elmém ma nagyon zavart. Or my intelligence has understood. Vagy az intelligenciámmal megértettem. So the question is, Szóval a kérdés az, the $64,000, ugye a $64,000 kérdés, 600 million forints 600 millió forintos kérdés. question is, who am I? Ugye a kérdés az, hogy ki vagyok én. This is my body. Ez az én testem, This is my cup. ez az én poharam. Therefore, the conclusion is inherent in our understanding is the truth, the axiomatic truth, that me and my body are two different entities. Ezért ez a dolog, hogy erről beszélünk, vagy így fogalmazzuk meg, ez magában foglalja a választ, ami nem más, mint az, hogy én és a testem, ez két különálló dolog. And as simple and clear and obvious as it sounds, when we hear it put properly, we don't think like that, És annak generally ellenére, speaking. és általánosságban beszélve, annak ellenére, hogy ez nagyon világos, nagyon egyértelmű és nagyon kézenfekvő, akkor mégsem így gondolkozunk, vagy nem gondolunk bele ebbe a dologba. And we're not taught like that in school, És az iskolában sem tanítják ezt nekünk. neither by our parents, És a szüleinktől sem ezt halljuk. neither by our political leaders, És a politikai vezetőink sem ezt adják. neither by our bosses. Vagy a főnökünk. Therefore, we are confused. Ezért zavartak vagyunk. When we lose a loved one, Amikor elveszítünk egy szerettünket, we cry akkor sírunk. and we say, És azt mondjuk, my father is gone, édesapám elment. Eltávozott. my wife is gone, A feleségem eltávozott. whoever it is who's left is gone. Hogy bárki, aki ugye elment, akkor róla beszélünk. But everything that we have seen about that person is there, lying on the bed, De or on the floor, or wherever.
De bármi, amit látunk abból a szeméből, az ott fekszik az ágyon, vagy ott fekszik a földön, vagy akárhol. So I question the person that's lamenting that my loved one is gone. How can you say he's gone? He's there. És csak fel lehet tenni a kérdést annak a személynek, aki siránkozik, hogy miért mondod azt, hogy eltávozott, amikor ott van? No, he's gone. Nem, ő elment. What does that mean? Ez mit jelent? Seriously. Please, Haribo, Gyere. please come in. Here. I won't baptize you. Yeah. How are you? I'm fine, thank you. Comfortable? Kényelmesen? So that means that we've never seen the person. Ez azt jelenti, hogy sosem láttuk a szemét valójában. Literally. Szó szerint. So that thing that we love, Az a dolog, amit mi szeretünk, amit szeretünk, is so obviously different az annyira nyilvánvalóan than különböző. the gross material body. Annyira nyilvánvalóan különbözik a durva fizikai testtől. These are the axiomatic truths of spiritual knowledge. Ezek a lelki tudásnak, a lelki tudománynak az alapigazsága. And it has nothing to do with faith, És ennek semmi köze a hithez. whether you consider yourself Christian or Hindu or Muslim or Jewish or Buddhist or whatever. És ez független attól, hogy valaki hindunak, buddhistának, zsidónak, kereszténynek, vagy bármilyen más vallásúnak tartja magát. Every living being leaves the body in the same way. Minden egyes élőlény ugyanúgy hagyja el a testét. It has nothing to do with your faith. A hitnek ehhez semmi köze. It is fact. Ez egy tény. Therefore Krishna says, Dehinosmin yata dehe komaram jovanam jara tatadihantara praptir girastatra namuyate. The word gira means sober. Dira, ez a szó azt jelenti, hogy józan. One who is in knowledge becomes sober. Az, akinek van tudása, ő józan. And what is that knowledge? És mi ez a tudás? Dehinosmin yata dehe. Dehe means the body. Déhé azt jelenti, hogy a test. And dehina means embodied. A déhina az pedig azt jelenti, hogy a testet öltött. The soul, the living being, the consciousness, what we are, is embodied in this material world. A lélek, a tudat, akik mi saját magunk vagyunk, az testet öltött ebben az anyagi világban. And not only that, komaram, jovanam, jara. Komaram means childhood. És nem csak erről van szó, hanem arról, hogy van ez a komáram, az azt jelenti, hogy gyerekkor. Jovanam means, Jóvanom, azt jelenti, you hogy can guess, Jovanam, tudok tippelni. you already know, means youth. Az azt jelenti, hogy fiatalkor. And jara, you can guess, Jara pedig megint tippelhettek. old age. Old age, Yes. öregkor. Komaram, jovanam, jara. So dehinos minyata dehe komaram jovanam jara. The embodied soul is passing in this life from one body to another. Szóval a testet öltött lélek az ebben az életben egyik testből a másikba vándorol. Tatadihantara praptir. Praptir means to acquire. Praptir az azt jelenti, hogy megszerezni. And when the soul leaves after old age, after jara, És amikor a lélek az öregkor után eltávozik, he takes another body. akkor elfogad egy másik testet. Tatadihantara praptir. Dirastatra namuyati. Muyati means bewildered. Muhyati pedig azt jelenti, hogy zavarodott. The time of death is very difficult. A halálnak a pillanata az nagyon nehéz. To keep one's consciousness steady. Nagyon nehéz az embernek a tudatát fixen It's very tartania, stabilan tartania, nagyon nehéz. When the last breath comes. Amikor jön az utolsó lélegzetvétel.
We're pretty used to breathing. Eléggé hozzá vagyunk szokva a lélegzéshez. We don't much have to think about it. Nem nagyon kell róla gondolkoznunk. So when something happens to threaten our breath, it's very, very intense. Amikor valami veszélyezteti a lélegzetvételünket, akkor ez nagyon, nagyon intenzív, nagyon súlyos dolog. But one who is actually in knowledge, one who has spiritual knowledge, and has assimilated the knowledge, has applied the knowledge, dhiras tattva, is not disturbed, namuyati, is not bewildered at the time of death. Egy olyan személy, aki transzcendentális tudásnak a birtokában van, és ezt a tudást elsajátította és gyakorlatban ültette, akkor ő dhiras tattva namuhyati, az azt jelenti, hogy nem zavarodik meg, nem esik kétségbe a halál pillanatában. This is the beginning of spiritual education. Ez a lelki oktatásnak a kezdete. It's the axiomatic truth of spiritual knowledge. Ez a lelki tudománynak az alapigazsága. It is analogous to 1 + 1 is equal to 2 in arithmetic. Ez ugyanolyan, mint hogyha valaki azt mondaná az aritmetikában, a számtanban, hogy 1 + 1 = 2. And just as there are further subjects after you become so familiar with the relationship to the integers that you can go on to algebra and geometry and trigonometry and calculus and integral calculus and physics and statistics and all these things. És ugye, hogy az ember a alapvető számokkal már nagyon könnyen megy neki, szóval elsajátította, nagyon, nagyon benne van, akkor utána mehet további osztályokba, akkor ugye algebrát tanulhat, vagy a számtannak a különböző fokozatait, és akkor végül ugye egyetemi szinten statisztikát tanulhat, fizikát, és a többi, és a többi. And as we can use that axiomatic knowledge to solve a problem in life. És azokat az alapigazságokat arra tudjuk használni, hogy az életben problémákat oldjunk meg vele. When we actually assimilate the axiomatic truths, which are very deep, I'm just giving you, I can't even scratch the surface in an hour and a half that we've got. I can't even scratch the surface. 1-1,5 óra alatt még ugye a felszínt sem tudom igazából úgy megkapirgálni, akkor a téma, szóval annyira kiterjedt, annyira I have to apologize for that. Bocsánatot kell kérnem I emiatt. wish I could give you it all at once, but it's not possible. Bár csak oda tudnám adni az egészet egyben, de erre nincs a lehetőség. Just as you can't get it all arithmetic in one session, you have to apply the knowledge. You have to apply your innate ability to learn. Ugye mondjuk a számtant sem lehet 1 óra alatt megtanulni, hanem az embernek azt alkalmaznia kell, a gyakorlatba kell ültetni, és a belső intelligenciáját kell használni. Every human being has the innate ability to understand what I'm talking about right now. Minden egyes emberi lény rendelkezik azzal a beleszületett képességgel, hogy megértse azt, amiről most beszélek. In fact, depending on our previous activities in this material world, És az is egy tény, hogy attól függően, hogy ebben az anyagi világban akkor mik voltak az előző tetteink, it will be easier or more difficult to understand it as soon as we hear it. akkor annyival lesz könnyebb, vagy annyival lesz nehezebb megérteni ezeket a dolgokat, amikor egyből halljuk őket. But everyone, every soul has the innate ability to understand these fundamental truths. De minden egyes lélek rendelkezik azzal a beleszületett képességgel, hogy ezeket az alapigazságokat akkor föl tudja fogni, meg tudja érteni. But covering that knowledge are layers upon layers upon layers upon layers of information that impedes our ability to understand it. De ezt a tudást, vagy ezt az eredeti megértést akkor több és több és több réteg, ilyen takaró réteg fedi be, ami korlátozza a felfogó képességünket, vagy korlátoz minket, vagy hátráltat minket abban, hogy megértsük ezt a dolgot. And in Sanskrit language, the word that describes those layers of impediments that prevent us from hearing and then immediately understanding is samshaya. És a szanszkrit kifejezés arra, hogy azokra az akadályokra, amik meggátolják az azonnali megértésünket, azt úgy hívják, hogy samshaya. Samshaya means doubt,
Szangsúly azt jelenti, hogy kétség. No. This just came into my mind, don't mind. I'm speaking spontaneously. Ez csak úgy most eszembe jutott, és kérlek, ne bánjátok, This de just came into my mind. elég spontán szoktam beszélni. So I want to read it to you. Szeretném nektek felolvasni. Get the third canto of the Bhagavatam. A harmadik éneket meghallgatni. Second. Második. Second. Yeah, thank you. This is Hungarian. Again, I apologize. I don't know Hungarian. Ismét bocsánatot kérek, de nem tudok magyarul. You just have to forgive me. Csak meg kell, hogy bocsássatok nekem. Thank you. Köszönöm. Now, bear with me for just a second. I have to follow. Csak egy pillanatnyi türelmet kérek tőletek, ezt meg kell gyorsan I találni. have a researchable file, which means I can find this very quickly. Van egy ilyen kereső programom, ami azt jelenti, hogy nagyon gyorsan meg tudom találni. The chapter that I'm looking at, chapter 26, in this book that we just took off the shelf, there's 18 volumes. Ennek a könyvnek igazából, amit most levettünk a polcról, akkor egy 18 kötetes sorozatnak a része. This is the Bhagavad Gita. Ez a Bhagavad Gita. You've heard of the Bhagavad Gita? Hallottatok már a Bhagavad Gitáról? No. It's Igen. very. You going? We have to go, sorry. We only had 5 minutes, but now we spent already half an hour, so we are running late. Oh, Thank you very much. I did all right then. Yes. Or maybe from this side I did all right. I hope I didn't. No, you didn't. No. Okay, good. I hope I see you again. Yes. Are you going to spend some time? I'll be here until the 17th. in the temple in Oguda? I'll be there. I'll be here. Basically every weekday evening, 6 o'clock, except for Evening is Thursday. 6. Tomorrow also? And Tomorrow also. Yeah. And on Friday, Okay, great. next week same. Great. Thank you very much. I hope I see you again. I go. There you go. So the Bhagavad Gita is all of the Vedic literatures which describe this science of spiritual knowledge. A Bhagavad Gita, abban az védikus tudásrendszernek minden lényege benne van, ami leírja ezeket a lelki elveket. And but it's in an essential form. De egy ilyen kivonatos vagy sűrített formában található. You've heard of the word sutra? Azt a szót hallottátok már, hogy sutra? Yeah, like the Buddha sutras. Mint a buddhista sutrák. This book, it describes all the Vedic knowledge in sutric form. Ez a könyv az egész védikus tudásrendszer szutrikus formában írja le. And what I just spoke to you about the nature of the soul and the body and spiritual existence came from the Gita. És azokat a dolgokat, amit az előbb említettem a léleknek és a testnek a természetéről, ezek a Bhagavad Gitából The verses I származnak. quoted you are from the beginning, very beginning teachings of the Bhagavad Gita. Azok a versek, amiket idéztem, azok a Bhagavad Gita elejéről, közvetlenül az elejéről származnak. Now, I want to go to a verse that comes from the Srimad Bhagavatam. És szeretnék egy olyan verset idézni, ami a Srimad Bhagavatamból van. And the Srimad Bhagavatam is a literature that unpacks the sutras A Srimad Bhagavatam pedig egy olyan irodalom, ami kicsomagolja ezeket a szutrákat. and explains the nature of material existence and spiritual existence and how they interact. És elmagyarázza a természetét a lelki létezésnek és az anyagi létezésnek, valamint az, hogy ezek hogyan állnak kapcsolatban, hogyan fonódnak össze. In great detail. És ez nagyon részletes ez a leírás. More detail than you can imagine. Sokkal részletesebb, mint amit el tudtok képzelni. So, in a sense, I guess we are challenging you a little. Akkor lehet, hogy ez egyfajta ilyen kihívás is nektek. Don't mind. Kérlek, ne bánjátok ezt. Hare Krishna. Let's see. Yes. This is the third canto, 26th chapter, 30th verse. Ez a harmadik ének, 26. fejezet, 30. vers. And the context of this verse És a szövegkörnyezet ehhez a vershez a következő. is that Kapila Dev, who is an incarnation of Krishna, Kapila Dev, aki Krishnának egy inkarnációja,
is explaining what we call Sankhya philosophy. Magyarázza azt, amit mi úgy nevezünk, hogy Szakya filozófia. And Sankhya philosophy is the explanation of the difference between matter and spirit. A Szakya filozófiában leírást találhatunk a lélek és a test közötti különbségekről. And the analytical study of the material world. És kaphatunk egy analitikus leírást az anyagi világról. The elements that are there in order to make material existence what it is for us. Azokról az elemekről olvashatunk, amik létrehozzák az anyagi létezést a számunkra. And what it's all for. És arról is olvashatunk, hogy ennek az egésznek mi a What the célja. purpose of life is. Mi az életnek a célja. The ultimate purpose of life. Az életnek a végső célja. So in this verse, the explanation of the creation of the universe is being given. Ebben a versben, Or in this section. ebben a műnek ennek a részében az univerzum létrejövetelének a magyarázata And this található. verse particularly is explaining intelligence. És ez a vers, ez kifejezetten az intelligenciát írja le. In the Bhagavad Gita, it explains that intelligence is one of the separated material energies of God. A Bhagavad Gitában leírást találtunk arról, hogy az intelligencia az Krishnának egy elkülönült külső energiája. We have 3 bodies. Nekünk 3 testünk van. We have a gross material body, Van egy durva fizikai testünk, which we can all see and feel and touch and smell and all those things. amit mindannyian tudunk látni, érezni, tapintani, szagolni és a többi. Made of earth, water, fire, air, ether. Ami földből, tűzből, levegőből, vízből és éterből áll. Then we have a second body, És van egy második testünk, made of mind, ami pedig elméből áll, intelligence, intelligenciából and false ego. és hamis egóból. That's the body that we dream in. Ez az a test, amiben például álmodunk. It's the body that houses our memory. Ez az a test, ami otthont ad a memóriánknak. And of these 3 energies, which combine together to make our subtle body, És a 3 energia közül, amik összejönnek azért, hogy létrehozzák a finom fizikai testünket, just as the earth, water, fire, air, combination of those energies creates this body that we can see. ugyanúgy, ahogy a föld, víz, tűz, levegő, éter, ezek az energiák összejönnek azért, hogy létrehozzák a durva fizikai testünket, amit tudunk látni. On this plane of existence, A létezésnek ezen a szintjén, in the subtle plane of existence, a létezésnek a finom fizikai the szintjén, body that we can see a test, amit mi tudunk látni, is made of a combination of mind, intelligence, and false ego, which are also separated energies of God, just as earth and water and fire and so on. ezen a szinten akkor a test az intelligenciából, hamis egóból és elméből áll, amelyek ugyanúgy Istennek a különálló energiái, ahogy a föld, a víz, a tűz, a levegő és az éter. Are you with me so far? Ezt így értitek még? Velem vagytok? Anybody confused yet? Van, akit már összezavartam? You're following? Tudjátok követni? Kind of. Nagyjából. Kind of. Waiting what's going to happen next. Most vártok, hogy akkor mi fog történni. Okay, good. Nagyon jó. Good. That means you're still with me. De azt jelenti, hogy velem vagytok. Hare Krishna. Thank you. So, this verse explains what the original intention and function of the energy, part of the subtle body, called intelligence is. Itt ez a vers leírja azt, hogy az intelligenciának, mint energiának, akkor mi az eredeti funkciója és célja. The Sanskrit, Szanszkrit, Sankshayota Viparyaso Nishchaya Smritir Evacha Swapa Yuchite Budher Lakshana Vritita Pritak. Beautiful language, Sanskrit. I like it. Szanszkrit ez egy csodálatos nyelv, nagyon szeretem. Anyway, here's the translation. Itt a fordítás. You'll be interested. Biztos fog benneteket érdekelni. Doubt, Kétség, misapprehension, téves felfogás, correct apprehension, helyes észlelés, memory, memória,
and sleep. és alvás. Have you ever noticed that when you don't get enough sleep, your intelligence doesn't work properly? Tapasztaltátok már, hogy amikor nem jutok elég alvásra, de nem alszatok eleget, akkor az intelligencia nem megfelelően működik? Isn't it? Nem így van? So these are truths Ezek igazságok, that we all can verify. amit mi saját magunk tudunk igazolni. If you look at the world through the eyes of this knowledge, you see things deeper, what they are. Hogyha ennek a tudásnak a szemüvegén keresztül nézitek a világot, akkor sokkal mélyebben fogjátok érteni azt, hogy hogy vannak a dolgok. And as they say in English, És hogy ezt angolul szokták mondani, the truth will set you free. hogy az igazság a szabaddá tesz. So if you agree to hear this knowledge and study it as you would a subject in university, Hogyha hajlandóak vagytok hallani ezt a tudásrendszert, és hajlandóak vagytok ezt tanulmányozni, hogy mondjuk egy egyetemen tanulmányozhatok egy not tantárgyat. like in university exactly, but seriously, Nem pont úgy, mint egy egyetemen, de inkább az, hogy őszintén, komolyan. your anxiety goes down. Az aggodalmaitok le fognak csökkenni. So now hear the purport Szóval halljátok, itt a magyarázat, given by my spiritual master, amit azért lelki tanítómesterem írt. A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, who founded this movement aki megalapította ezt a mozgalmat, and spread it all over the world és elterjesztette az egész világon, after he was 70 years old. miután 70 éves volt. None of you can understand that. Ezt még egyikőtök sem ért, hogy ez mit jelent. You're not old enough to understand. Nem vagytok még elég idősek ahhoz, hogy ezt megértsétek. I'm 67. Én 67 vagyok. I know, I don't look it. Tudom, nem nézek ki annyira. Here's my birth certificate. No. So I can't understand it. Még én sem tudom megérteni. Now she's from India, so she'll know what I mean. Indiából származik, He ők left tudja, hogy India for the first time when he was 70 years old in 1965. Srila Prabhupád akkor hagyta el életében először Indiát, amikor 70 éves volt, 1965-ben. The difference between the Indian culture in 1965 and the Western culture, what to speak of New York City, was so great you can't even talk about it. Az indiai kultúra és a nyugati kultúra közötti különbség, ugye nem is beszélve New Yorkról, az abban az időben akkora volt ez a különbség, hogy nem is lehet felfogni. And when he left India, never having experienced the Western culture, És amikor elhagyta Indiát, akkor soha nem tapasztalta még az 7 a nyugati years old. kultúrát, 70 éves 7 years old, he was carrying with him $7. akkor 70 évesen $7 vitt magával. Anybody been to New York City? Volt már valaki New Yorkban? How long would it take you to spend $7? Mennyi időben tenne elkölteni $7? 15 seconds? 15 másodperc. And the taxi drivers, they know how to get it. Taxisofőrök tudják, hogy szerezzék meg. New York taxi drivers are experts. New Yorki taxisok azok nagyon szakértői ennek. Anyway, and he carried 3 trunks of books. Lényeg az, hogy magával vitt 3 ládányi That was könyvet. it. Of course he had cloth like this. Persze voltak ilyen ruhái, Simple cloth. egyszerű That ruhái, was it. de ennyi volt. Nothing more. Ezen kívül nem volt más. No connections. Nem voltak kapcsolatai, No influence. nem volt befolyása, No family. nem volt családja, No followers. nem voltak követői, Nothing. semmi nem volt. So just try to understand who this person was, or try to understand who this person was. Próbáltak megérteni, hogy ki volt ez a személyiség. In 12 years from that day, Attól a naptól kezdve számítva 12 év alatt he translated and commented, which I'm going to read, this profound comment, to 80 books of transcendental knowledge. 12 év alatt lefordított 80 kötetnyi szentírást, amiket magyarázattal látott el. He traveled the world 14 times around. 14-szer körbeutazta a világot. He initiated 5,000 disciples. 5000 tanítványt avatott fel.
he established more than 108 centers Pontosan 108 központot alapított a világon, worldwide. a világ minden országában. After he was 70 years old. És ezt úgy kezdte el, miután már 70 éves volt. Hare Krishna. So that's who you're about to hear from. Ez az a személy, akitől most hallani fogtok. Okay, purport. Doubt is one of the important functions of intelligence. A kétség az az intelligencia egyik fontos funkciója. Blind acceptance of something does not give evidence of intelligence. Vakon elfogadni valamit nem val intelligenciára. Therefore, the word samshaya is very important. A samshaya szó éppen ezért nagyon fontos. In order to cultivate intelligence, Annak érdekében, hogy fejlesszük az intelligenciánkat, one should be doubtful in the beginning. kezdetben az emberben kétségeknek kell felmerülni. So relax. Lazítsatok, nyugodjatok meg. Relax. No one is expecting anyone to accept what we're saying to you tonight blindly. Senki nem várja el tőletek, hogy vakon elfogadjatok bármit, ami ma este itt elhangzik. We're expecting you to doubt. Elvárjuk viszont tőletek, hogy legyenek kétségeitek. Because you're sitting here for the reason that you're intelligent. Mert azért ültök itt, abból az okból kifolyólag, hogy intelligensek vagytok. You're sitting here because you're curious. Azért ültök itt, mert kíváncsiak vagytok. To know something more about human life. Többet akartok megtudni az emberi életről. But doubting is not very favorable when information is received from the proper source. Kételkedni azonban abban az esetben, az információt a helyes forrásból kapjuk, nem túl szerencsés. In Bhagavad Gita, the Lord says that doubting the words of the authority is the cause of destruction. Bhagavad Gitában az Úr azt mondja, hogy a hiteles tekintély szavainak kétségbe vonása mindent elpusztít. So now let us discuss this apparent contradiction. Most meg fogjuk beszélni ezt a nyilvánvaló ellentétet, ellenmondást. The intelligence discriminates. Az intelligencia megkülönböztet. And your intelligence is what has brought you here tonight. És az intelligenciátok volt az, aki elhozott ma veleteket ide. Because only one who is intelligent can question dogmatic knowledge. Mert pusztán az intelligens emberek képesek arra, hogy megkérdőjelezzék a dogmatikus tanításokat. We can't accept something that we hear unless we look out at the world and it's confirmed. Nem fogadhatunk el valamit, ha csak ki nem tekintünk a világban, és nem látjuk azt igazoltnak. Or, if you're a little more advanced, if you look inside and it's confirmed. Vagy hogyha egy kicsit fejlettebbek vagytok, akkor pedig befelé tekintetek, és akkor látok arra a dologra igazolást. Not everyone can do that. Erre nem mindenki képes. But everyone can potentially do that. De potenciálisan ez a képesség mindenkiben ott van. So, with the intelligence, you test things Az intelligenciával az ember tesztel dolgokat. by doubting them. Azáltal, hogy kétségbe vonja őket. And then you inquire and you test. Utána pedig tudakozódik és tesztel. And if your intelligence is satisfied, then you go forward. És hogyha az intelligencia ki van elégítve, akkor az ember tovább halad. And as soon as your intelligence is not satisfied, then you back off. És amint az intelligencia nincsen kielégítve, akkor az ember így visszahúzódik, visszavesz. In this way, in our search for knowledge, Egy ilyen módon a tudás utáni kutatásunk során our intelligence guides us gradually over many, many lifetimes az intelligenciánk az vezet bennünket több és több életen keresztül. to a source of factual knowledge. Tényszerű tudásnak a forrásai. I'm talking about spiritual knowledge. És most a lelki tudásról beszélünk. Knowledge that doesn't change. Olyan tudásról, ami sohasem változik.
there are axiomatic truths even in the material world that don't change. Még az anyagi világon belül is vannak olyan alapigazságok, amelyek nem változnak. And that's what we call science. És mi ezt hívjuk tudománynak. That's what we call scientific facts. Ezeket hívjuk úgy, hogy tudományos tények. Not some speculation about how the universe was created by some, mathematical formula that comes to the conclusion that 5 trillion years ago there was one point and it exploded and all of this came into being. És ez nem arról van szó, hogy vannak ilyen spekulációk különböző matematikai egyenletekről vagy képletekről, amik arról szólnak, hogy 5 billiárd évvel ezelőtt akkor az univerzum úgy jött létre, hogy akkor volt egy pont, ami felrobbant, és akkor abból nyilvánult meg mindaz, ami körbevesz bennünket. This requires a leap of faith that is astounding to us. Ez egy olyan mély hitet igényel, ami számunkra is megdöbbentő. But they're the scientists who have convinced the world, practically the whole world, De a tudósok, akik gyakorlatilag az egész világot meggyőzték erről, of the origin of life, az élet eredetével kapcsolatban, has convinced the whole world. meggyőzték az egész világot. Therefore, to accept and to be honest, to have honest intelligence, Ezért, hogy legyen egy ilyen őszinte intelligencia, and hear from authorized spiritual source, és hogy egy jóváhagyott vagy hitelesített lelki forrásból halljunk, not dogma, ami nem egy dogmatikus dolog, not fear. nem félelmen alapul. If you don't accept this, you're going to go to hell forever. Ha ezt nem fogadod el, azt örökre a pokolba mész. And you only got one life to do it. És csak egy életed van, hogy ezt megtenni. No second chance. Második esély nincs. There we are, 6 years old, in Sunday school. Ugye vasárnapi iskolában 6 évesen ott vagyunk. Okay, I want to, okay. No, we're not talking about that. De mi nem erről beszélünk. We're talking to mature intelligence. Mi az élet intelligenciához beszélünk. So the soul, the source of our consciousness, the source of our wondering, the source of our inquisitiveness is located in the heart. A lélek, ami a tudatunknak a forrása, ami a kíváncsiságunknak, az érdeklődésünknek a forrása, ez a lélek a szívben foglal helyet. And therefore the fusion that pumps the energy, that pumps the energy throughout the body is located here. Ezért az a folyamat, ami energiával tölti meg a testet, annak a központja itt található. And that consciousness is distributed throughout the body through a system of airs. És ez a fajta életenergia, ez szétárad a testben különböző életlevegőkön keresztül, Called live airs, amelyeket életlevegőknek hívnak, including the human brain. amiben az emberi agy is beletartozik. Now, interesting enough, the human brain, which is the, how do you say, the processor. Ugye nagyon érdekes, hogy az emberi agy, ami az emberi testnek processzora, CPU. Ez a központi feldolgozó egysége. We didn't have this language before, but now we have a language that is very nice to understand this relationship between the soul and the two bodies we have, the other bodies we have. Régen nem volt ezzel a nyelvezetünk, nem voltak ezek a szavak, de most vannak, és ezen keresztül nagyon szépen lehet magyarázni a lélek és a testek közötti különbséget. So the CPU, the brain, needs software, that's the hardware. Szóval az agy, ez a központi feldolgozó egység, ugye ez a hardware, It needs software. és szüksége van szoftverre, programra. That software is the mind and the intelligence. A and the false ego. szoftver az az elme, az intelligencia és a hamis ego. And there's the operator. És ott van a működtető, vagy a felhasználó.
That's the soul. That's Ő a us. lélek. Ők vagyunk mi. But we are not alone. De mi nem vagyunk egyedül. We don't have control over how this organism works. Nincsen hatásunk a fölött, nincsen befolyásunk arra, hogy ez a test, ez a szervezet, ez hogyan működik. We have a limited control. Van egy korlátozott kontrollunk, irányításunk, Therefore we have a sense that we're doing. ezért A sense that we're doing, ezért van egy olyan érzésünk, hogy cselekszünk. but we're not actually doing. De igazából nem cselekszünk. All we can do is put the food in the mouth. Az egyetlen dolog, amit megtehetünk, hogy az ételt a szánkba helyezzük. And what goes on after that is beyond us. És hogy azután, mi történik, az túlmutat rajtunk. A woman gets pregnant, A nők teherbe esnek, that's all she can do, put food in the mouth, az egyetlen dolog, amit tud csinálni, hogy ételt rak a and szájába. all the other things that go on. The factory, És a gyár az pedig magától működik. what a factory. De milyen gyár? After 200 years of so-called scientific progress and all these things, knowledge, they haven't even begun to understand what goes on in the process of creation of the human body. For anybody for that matter. 200 évnyi tudományos kísérletezés, felfedezés után még a leghalványabb fogalmuk sincs, hogy csak éppen csak elkezdték felfedezni azt, hogy az emberi test létrejöttekor mik történnek, vagy mi zajlik le. And yet they have the audacity to tell us that we have evolved from apes. És mégis akkor ott van bennük az a hajlam, hogy azt állítsák, hogy az emberszabásúaktól, a majmoktól származunk. And we're all just accepting it. Yes, we were, yes, that's right. Meg csak ezt így elfogadjuk, hogy igen, biztos így volt. Now let's analyze this. Kicsit elemezzük szét ezt a dolgot. If we wanted to change, this body is like a machine, can we agree on that? Ez a test olyan, mint egy gépezet, ebben egyetértünk. And in the Gita it's confirmed. Yantra, what is that verse? Yantra, yantra rutani mayaya. The soul is in a body that is like a machine. Yantra means machine. Yantra azt jelenti, hogy gépezet. Ez azt jelenti, hogy a lélek egy olyan testben van, ami olyan, mint egy gépezet. So let us try to understand what it would take to change a machine, not just any machine, but a sophisticated machine. Let's say a computer. Akkor most vegyük számításba azt, hogy mi kellene ahhoz, hogy egy bonyolult gépezetet, mondjuk egy számítógépet meg tudjunk változtatni. From one incarnation or version to another. Egy inkarnációtól vagy egy verziótól egy másik verzióra fejlesszük. There's all kinds of units and arrangements that have to be made. Mindenfajta egységek és különböző alkatrészek, elrendezésekkel kellenek ahhoz, hogy erre képesek legyünk. And in a human organism, you know, from one, if one species was to change into another form, then those changes would have to be done in such a way that the living being could stay viable through that whole time. Living. És ennek, hogyha mondjuk az emberszabásúak, akkor lépnének egy szintet és emberré fejlődnének, akkor ennek egy olyan folyamatnak kéne lenni, ami a folyamat egészében akkor ezek az élőlények akkor életben vannak. So if you ask any evolutionary scientist, what are the steps that it takes to change, you know, a monkey to a human being or whatever. What are the steps that need to be taken? And then prove those steps in the laboratory, because that's what science is. Hogyha bármilyen evolúcionista tudós megkérne arra, hogy mutassa már be a lépéseit annak, hogy egy majomból, egy emberszabásúból akkor hogy lesz egy ember, és akkor ezeket a lépéseket akkor kísérlettel támaszza alá egy laboratóriumban, mert a tudomány igazából erről szól. Have you ever done that? Have you ever asked an evolutionary scientist about that? Egy evolúcionista tudós megkértetek már erre valaha? Anybody here? Valakit már beszélt velük? Nem senki. Well, I have a godbrother whose name is Sadaputa, Nekem van egy istentestvérem, akit úgy hívnak, hogy Sadaputa, who is real smart, aki nagyon intelligens. like on the level of
high scientists. A magasan képzett tudósoknak a szintjénál. And he did just that. És ő ezt megtette. He challenged them Akkor így kihívta ezeket a tudósokat, to do that. hogy tegyék meg. No one could answer him. De senki nem tudott neki válaszolni. And what they said was, it's obvious. És amit mondtak, hogy hát ez nyilvánvaló. And he said, obvious? I mean, if I try to publish something in an academic journal, and I just say it's obvious, they'll laugh me out of the room. They won't publish my stuff. Egy tudományos folyóiratban meg akarok jelentetni valamit, és arra hivatkoznék, hogy hát ez nyilvánvaló, hogy csak így úgy kiröhögnének, hogy teljesen elutasítanának. And as it turns out, from his research, and this is a really smart guy, he's got his PhD in mathematics, and he specialized in biological mathematics. És az ő tudományos kísérleteiből, kutatásaiból kiderül, és ő egy nagyon intelligens személy, ő a PhD-t matematikából szerezte, és biológiai matematikából specializálódott. He wrote a book called Mechanistic and Non-Mechanistic Science. Írt egy könyvet, aminek az a címe, hogy mechanisztikus és nem mechanisztikus tudomány. Anyway, he's so much more intelligent than I am, I can't even calculate it. Hozzám képest annyival intelligensebb, hogy föl se tudom fogni. So, he explained that the evolutionary, the science of evolution, which they say is a science, is actually based on vagary. Vagary means something that's vague. It depends on being vague, not precise. Wait. It's over your head. Do we have anybody who speaks English that knows something about science? Vague. To be vague means unspecific. Igen, a vague az azt jelenti, hogy nem megfogható, vagy nem konkretizálható. In other words, if you look at a brain Más szavakkal, hogyha ránézünk, mondjuk megnézzünk egy agyat, from a distance, it looks kind of like a cloud. Távolból, akkor megnézzük, akkor úgy néz ki, mint nagyjából mint egy felhő. So you can imagine it changing shape or something. Akkor el tudjátok képzelni, hogy formát vált. To change from what it's like inside the ape brain in order to cranium to a human being. Hogy akkor mi van egy emberszabásúnak a fejében, és akkor mi van egy embernek a koponyájában. But the situation is actually so complex. De ez a helyzet, ez a szituáció annyira összetett, they don't even understand how the human brain works. Hogy még azt sem értik, hogy az emberi agy hogyan működik. That's the truth. Ez az igazság. They haven't even scratched the surface. Még el se kezdték a felszínét megérteni, hogy bele se kapartak a felszínbe. So to say definitely, scientifically, that this is how the ape brain changed into a human brain is ludicrous. Hogy tudományosan, konkrétan elmagyarázni azt, hogy egy emberszabásúnak az agya hogyan alakult át emberi aggyá, ez teljes nonsens. So we're here to represent Srila Prabhupada and the lines of authority that go all the way back to Krishna. Mi itt azért vagyunk, hogy Srila Prabhupádot képviseljük, és azt a tanítványi láncolatot, ami egészen visszavezethető Krishnáig. Which describes the science of creation. Ami elmagyarázza a teremtésnek a tudományát. In such a way. Egy olyan módon. That when you examine what's actually happening here. Ami azt jelenti, hogy ha konkrétan megvizsgáljuk azt, hogy itt mi történik. It explains it. Akkor ez meg is magyarázza. In a way that we can understand it, in a way that we can confirm it with our senses. Egy olyan módon, ahogy meg tudjuk érteni, és ahogy tudjuk igazolni az érzékeinken keresztül. Further along in this third canto, it describes the development of the embryo from the first night of conception. A Srimad Bhagavatam ezen harmadik éneke, későbbi fejezetben beszél arról, hogy hogyan fejlődik ki a magzat a fogantatás pillanatától kezdve. This was written 5,000 years ago. 5000 évvel ezelőtt íródott ez az irodalom. And it's dated 5,000 years ago. És 5000 évre vezethető vissza, akkor a datálható. Before, according to the evolutionary scientists, there were human beings that could even think of these things. És ugye az evolúciós tudósok szerint ez olyan messzire nyúlik vissza,
ahol nem is gondolják, hogy emberek gondolkozhattak egyáltalán ilyen témákról. The historical documents that are contained in the Vedic scriptures Azok a történelmi dokumentumok, amelyeket a védikus irodalom tartalmaz, describe civilized, advanced, civilized human societies nagyon fejlett, civilizált emberi társadalmakról szólnak. going back in time Olyan időben nyúlnak vissza, millions of years, ami több millió évre vezethető vissza, billions of years, vagy milliárd évekkel ezelőtti and even civilizáció, trillions of years. vagy billió évvel ezelőtti. So there it is. Itt van. If you want to know, you can know. Ha szeretnétek tudni, akkor meg fogjátok tudni. We offer this out of love Ezt csak szeretetből ajánljuk fel, because we can't stand to see human beings suffer mert nem tudjuk elviselni ezt, amikor emberi lények szenvednek. for lack of knowledge. A tudás hiányából fakadóan. And we can't stand to see the animals and birds suffer És azt sem tudjuk elfogadni, vagy elviselni, amikor állatok vagy madarak szenvednek. as the human beings systematically slaughter them Ahogyan az emberek szisztematikusan lemészárolják őket. because they think they can't live without eating them. Mert azt gondolják, hogy nem tudnak élni, anélkül, hogy megennék őket. My mother was a nutritionist Anyukám egy dietetikus volt, and a high school teacher of home economics. és otthoni ilyen környezet gazdálkodás, vagy háztartás technikát tanította az And when she iskolában. found out that I joined this movement, És amikor kiderült számára, hogy csatlakoztam ez a mozgalomhoz, and I was already a vegetarian, és akkor már vegetáriánus voltam, but she didn't know. de ő nem tudta ezt. And when she found out officially, És amikor she hivatalosan said, "That's it, you're going to die." és akkor mondta, hogy most vége, meg fogsz halni, meg fogsz halni. I said, "Mom, more than half the people in the world don't eat meat." Anya, a világ embereinek a fele nem eszik húst. No, you're going to die. Nem, te meg fogsz halni. You can't do this. Ezt nem csinálhatod. But this is what's happened. Ez történt. In the name of knowledge, A tudás nevében, in the name of the so-called enlightenment and felvilágosulásnak, az úgynevezett modern felvilágosulás, civilization, vagy modern civilizációnak a nevében, we have become more and more and more ignorant egyre tudatlanabbakká váltunk. of the laws of nature. Tudatlanabbakká a természet törvényeivel kapcsolatban. And should we be surprised Meg kell akkor lepődnünk, that when we break the laws of nature, hogy amikor megtörjük a természet törvényeit, that nature will respond? akkor a természet ezzel viszonozni fog. Right now in America, I don't know if you know this, if you Nem tudom, hogy tudjátok-e, de most Amerikában, keep up with the news, nem tudom, mennyire követitek a híreket, America is being plummeted with the most dangerous weather they've ever experienced, more than they've ever experienced before. Amerikát a legszörnyűbb időjárás sújtja, amit valaha tapasztaltak. You know, tornadoes 2 miles in diameter, 2 mérföld, az 3,6 km széles tornádok, and not like here in Europe where they build their houses from stone and brick and something, and in India also, something substantial. No, they build it with wood and little, cut the cost, so we can improve the profit, the bottom line, Amerikában nem kőből vagy fából építenek házat, vagy ilyen szilárd anyagokból, vagy téglából, hanem csak ilyen nagyon egyszerű szerkezetből, hogy ugye levágják, vagy csökkentsék a költségeket, az építkezésnek You a don't want to waste költségeket. money. Nem akarod pazarolni a pénzedet. Otherwise, what will the CEOs of Walmart and Home Depot and whatever other big, organizations you have here, I don't know the names, but how can we dominate? Mert akkor a nagy áruházláncoknak a vezetői, az igazgatói akkor mit fognak gondolni, hogy hogyan tudunk mi uralkodni. And at the root of it Az egésznek a gyökere is something so simple, valami végtelenül egyszerű dolog. so basic, Annyira alapvető,
that we can't see it. hogy nem is tudjuk látni. So-called empiric knowledge has covered it completely. Az empirikus, az úgynevezett empirikus tudás teljesen lefedi ezt a dolgot. Therefore, in Bhagavad Gita, Krishna says, Manushanam sahasreshu kaschit yatiti siddhaye yatatam api siddhanam kaschim mam veti tatvataha Manushanam sahasreshu. Out of many millions upon millions of human beings. Ezért a Bhagavad Gita mondja ezt a dolgot, hogy emberek milliói és milliói közül The word man as a race az a szó, hogy ember, mint egy faj, comes from Manu, az a Manu szóból származik, which in the Vedas is the father of mankind. aki pedig a Védákban az emberiségnek az So ősatja. Manushanam, it comes from the word Manu or man, human being. A Manushanam, ez a ember szó, ez a Manushanam szóból származik. Manushanam sahasreshu kaschit yaditi siddhaye. Out of all of those, kaschit, hardly one is trying to improve themselves spiritually. Hardly one comes to the curiosity of wanting to know who they are. És a milliók és milliók közül csupán egyben ébred fel a kíváncsiság, hogy megtudja, hogy ki ő valójában, csupán egy ember törekszik ezek közül a lelki fejlődésre. And yatatam api siddhanam, siddhanam means perfection. És Siddhanam pedig Siddhi, azt jelenti, you've heard hogy this word siddhi. ezt biztos hallottátok már ezt a szót, hogy Siddhi, az azt jelenti, hogy tökéletesség. It means perfection. Az azt jelenti, hogy tökéletesség. Those who have achieved perfection, who actually are realizing that they're different than the body, És azok, akik pedig elérik ezt a tökéletességet, ami azt jelenti, hogy igazából élik, megvalósítják, hogy nem ez a test az énük. kaschim mam veti tatvataha. Hardly one veti knows tatvataha in truth Krishna. Hogy csupán egy közülük, aki valójában igazából ismeri Krisnát. Therefore I stand here, well I'm sitting, I sit here Ezért most úgy ülök itt, and I offer my respects to you, hogy felajánlom nektek a hódolatomat, vagy tiszteletemet, genuinely, őszintén, for having enough courage hogy elég bátorságotok van ahhoz, and intelligence és intelligenciátok, to come and inquire, hogy eljöttetek és tudakozotok, or even to hear at least. vagy csak hogy hallotok ezekről a dolgokról. You are all very, very special souls. Mindannyian nagyon különleges lelkek vagytok. Hare Krishna. Like I said, we can only scratch the surface. Amit már említettem, akkor csak hogy a felszínt tudjuk érinteni. There's different processes Vannak különböző folyamatok, for assimilating this knowledge, ami segítenek a tudásnak az elmélyítésében, for megértésében, awakening the spiritual intelligence. amelyek segítenek felébreszteni a lelki tudatot. There are different yogas, different types of yoga Vannak a jogának különböző fajtái, described in the Bhagavad Gita. amelyekről a Bhagavad Gita is beszél. It's like a ladder. It's called the yoga system is called the yoga ladder. Ez olyan, mint egy létre, ezt a joga rendszert úgy hívják, hogy joga létre. It begins with karma yoga, A karma jogával kezdődik, which means our work. ami a munkánkat jelenti. How to do our work in a way that will elevate us, yoga, and connect us with the Supreme. Hogyan végezzük egy olyan módon a munkánkat, ami felemel bennünket, joga, azaz kapcsol minket a legfelsőbbhöz. And from there, we can advance to the jnana yoga, to the mental platform, the mental stage of yoga. Onnan pedig a gyána joga szintjére, a jogának a mentális szintjére emelkedhetünk. Where we try to understand with our mind the difference between matter and spirit. Ahol az elménkkel megpróbálhatjuk megérteni a különbséget az anyag és a lélek között. And then, when we come to the intelligence, to the intellectual platform, we want perfection. És amikor eljutunk az intellektuális szintre, akkor szeretnénk elérni a tökéletességet. And so we take up what is called Ashtanga yoga, Akkor elkezdjük azt a folyamatot, amit úgy hívnak, hogy Ashtanga joga. the yoga of manipulating the airs within the body. Az a folyamat, az a joga folyamat, ami arra van, hogy a testben lévő életlevegőket szabályozzuk. Searching out from within, Belül keresve, raising the consciousness, felmelve a tudatot, and leaving the body at will.
és tudatosan hagyni el a testet. To go where we want to go. És oda eljutni, ahol mi szeretnénk menni. That's called Astanga yoga. Ezt Ashtanga jogának hívják. But in all those yogas, De mindezekben a joga there's a folyamatokban, personal desire that keeps us in the material world. mindezekben a joga folyamatokban van egy személyes vágy, egy magunkra irányuló vágy, ami itt tart minket az anyagi világban. The top rung of that ladder Ennek a létrának a legfelsőbb foka, is called Bhakti yoga. ezt úgy hívják, hogy Bhakti joga. Bhakti means devotion, Bhakti odaadást jelent, pure devotion. tiszta odaadást. To connect with the Supreme through pure devotion, Kapcsolódni a legfelsőbbhöz, tiszta odaadáson keresztül. without a goal to be perfect myself, or to get something from my work, or to, become more knowledgeable myself, for myself. Függetlenül attól a vágytól, hogy akkor én tökéletességet érjek el, vagy én kapjak valami eredményt a munkám gyanánt, a munkámból, vagy hogy én akkor ki tudjak fejleszteni valami intelligenciát saját magam számára. But the yoga of pure devotion, hanem inkább a tiszta odaadásnak a jogája, whereby we link with the Supreme through pure devotional service, ahol a tiszta odaadó szolgálaton keresztül kapcsolódunk a legfelsőbbhöz. with the desire to please the source of all these things. Azzal a vággyal, hogy elégedetté tegyük mindezeknek a dolgoknak a forrását. And to accomplish this, there are different processes called dharmas, És hogy ezt el tudjuk érni, akkor különböző dolgok vannak, amiket dharmáknak hívunk. and in each age, we're now in the Kali Yuga, before there was Dwarka Yuga, before there was Treta Yuga, before there was Satya Yuga. És minden korszakban, jelenleg a Kali korszakban vagyunk, és az előző korszakot úgy hívták, hogy Dvápara Yuga előtte, Tréta Yuga előtte pedig Satya Yuga. And these are long periods of time, Ezek nagyon hosszú időtartamot jelentenek. cycles. Ezek ilyen ciklusok. Just like now the seasons are getting a little confused nowadays. Ugyanúgy, ahogy most az évszakok úgy kezdenek összezavarodni manapság. Coming up to June is supposed to be, almost summer. Júniusban majdnem nyárnak kéne lennie. But in the natural order of things, before the human beings started breaking the laws of nature like anything, De ugye a természetes körforgás szerint, mielőtt az ember elkezdte volna a természet törvényeit minden szabályozás nélkül áthágni, we could practically set our clocks for when the seasons were going to change. akkor igazából az óránkat be lehetett állítani, hogy hogy mikor következik a következő évszak, mikor So változnak az there are évszak. larger cycles, larger seasons, if you'd like. Vannak nagyobb ciklusok, nagyobb évszakok, ezt így is lehet mondani. And in the first cycle, the process for recommended was meditation. És az első ciklusban a folyamat, amelyet ajánlottak, az a meditáció volt. And in the second season, or yuga, Második it was jugában huge volt, sacrificial performances, international sacrificial performances. a második jugában, a második korszakban pedig nagy nemzetközi áldozatoknak a bemutatása volt a And folyamat. in the Dwarpa Yuga, it was temple worship, A or Dvárapa church jugában worship, or pedig mock worship. templomi imádat volt a folyamat. But in this age, because of the nature of things, we're recommended to perform Nam Sankirtan. De ebben a korszakban, az adott korszaknak megfelelően, akkor az a javaslat, hogy Náma Sankirtant végezzünk. That is the Yuga Dharma. Ez a Yuga Dharma. The process which is recommended for us to adopt Az a folyamat, amelyet javasolnak számunkra, hogy fogadjuk el. in order to increase our piety, Azáltal, hogy annak érdekében, hogy növeljük a jámborságunkat, purify our hearts and our megtisztítjuk a minds, szívünket és az elménket, so that we can more easily understand spiritual science. azért, hogy sokkal könnyebben meg tudjuk érteni a lelki tudományt. This is called mantra meditation. Ezt úgy hívják, hogy mantra meditáció. It is the means to achieve the goal, Ez a cél elérésének a módszere vagy eszköze, and it is the goal at the same time. és ugyanakkor egyben a cél is. This is a special benediction given to us by Krishna for this age, Erre a korra ezt a különleges áldást kaptuk Krishnától, when we are frankly less qualified spiritually. amikor őszintén szólva lelki szempontból sokkal képzetlenebbek vagyunk. But we can get the same result
de ugyanazt az eredményt el tudjuk érni, as they got in previous ages, amelyet korábbi, ezt megelőző korokban értek el. by performing this very, very simple sacrifice Hogyha ezt a nagyon-nagyon egyszerű folyamatot, áldozatot végez. of calling out the name, Hogyha énekeljük the holy name of the Lord, az Úrnak a szent nevét congregation. közösen. And now we're going to give you a demonstration. Most pedig akkor adunk nektek egy bemutatót. So the way we do this is there's a call and a response. I'll call. Úgy fogjuk csinálni, hogy akkor ez egy ilyen kérdés-felelet módszer, hogy én fogok előre énekelni, ti pedig. And you respond. Are you still with me? Is everyone still with me? Mindig még velem tartotok? You're not tired? Nem vagytok még fáradtak? But I can be so tired. Nagyon fárasztó tudok lenni. Whatever you want to call it. So here's the process. Itt a folyamat. This is the mantra. Ez a mantra, Not just a mantra. nem csak egy mantra. This is called in Sanskrit language. Szanszkritul ezt we úgy don't hívják. need all kinds of instruments. No. Nem kell, no. nem kell. One kartal, Egy karattal, one. egy That's it. vidamba, ennyi. Okay, one kartal, one mridanga. That's it. This is called the Maha Mantra. Ezt a mantrát úgy hívják, hogy Maha mantra. Of all the mantras in the Vedic scriptures, A védikus írásokban az összes mantra közül, and there's millions and billions of them, és több milliárd és millió ilyen mantra van. there's one that is called the Maha Mantra. Van egy, amit úgy hívnak, hogy Maha mantra. You may have heard the term Mahatma Gandhi. Lehet, hogy azt a kifejezést hallottátok már, hogy Mahatma, vagy a Mahatma Gandhi. So the word Atma means soul, Átma azt jelenti, hogy lélek, and Maha means great. Maha pedig azt jelenti, hogy nagy. So Mahatma is an honorific term given to a soul who has done something very great in human society. Mahatma az egy megtisztelő cím, vagy megtisztelő megnevezése annak a léleknek, aki valami nagyon jelentőségteljeset végzett el egy társadalomban. So the Maha Mantra A Maha mantra pedig, is the great mantra. ez a nagy mantra. And the word mantra means literally, man means mind, És a mantra az pedig egy összetett szó, ami azt jelenti, hogy man, az elmét jelent. and tra means to deliver. Tra, az pedig azt jelenti, hogy felszabadítani. So it's a sound vibration Ez egy hangvibráció, that delivers the mind ami felszabadítja az elmét from material anxiety. az anyagi szenvedéstől, vagy anyagi aggodalomtól, It purifies the mind és megtisztítja az elmét. and therefore gives immediately the mind and the senses or the being an ability to taste something spiritual beyond the mind and senses. És azonnal ad egy lehetőséget az élőlény számára, hogy valami lelkit tapasztaljon, ami túl van az érzékein és a testen. So if you're adventurous enough, Hogyha elég kalandosak vagytok, vagy elég bátrak vagytok, brave enough, elég bátrak, repeat after me. akkor ismételjétek utána. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Hare. You're already experts. Szakértői vagytok ennek. So I'm going to chant 3 mantras Egy 3 mantrát el fogok az elején énekelni, before we get to the Maha Mantra. mielőtt eljutnánk a Maha mantrára. So just be patient. Some of there are devotees here that know these mantras. Szóval csak legyetek türelmesek, vannak olyan személyek itt, akik ismerik már ezeket a These other mantrákat. mantras are meant to invoke auspiciousness Ezek a mantrák arra vannak, hogy meghívjanak kedvezőséget, and the mercy of higher personalities és magasabb szinten álló személyeknek a kegyét, that will bless us. akik meg tudnak minket áldani. And when we get to the Maha Mantra, És amikor elérkezünk a Maha I'm going mantráig, to go like this. és így fogok csinálni, Can you please join me? kérlek, akkor kapcsolódjatok be ti is. Okay? Oké? Namo Vishnu Padaya Krishna Krishnaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swami
iti namine Namo Vishnuvaya Krishna Vesaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Vacharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Vishatarine Namaste Saraswati Devi Gauravani Vacharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Vishatarine Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Guna Bhaktivinoda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Guna Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama
Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Now just savor it for just a minute. The effect A hatás is very sweet, nagyon édes, and the material atmosphere is immediately dissipated. és az anyagi hangulat, vagy az anyagi környezet az azonnal szertefoszlik. It can give spiritual experience depending on your qualifications immediately. Azonnal képes lelki tapasztalatot adni a gyakorlónak a személyes fejlettségétől függően, fejlettségének mértékében. There's no hard and fast rules. Nincsenek kemény vagy megkötött szabályok. You can chant anywhere, Bárhol lehet énekelni, anytime, bármikor, inside the mind, az elmében, outside, kívül, when you're driving to work, amikor az ember vezet munkába menet, and when you're at work, amikor munkában van, in your mind, az elmében, so you don't get fired. vagy nem rúgják ki az ember. With or without others, Egyedül vagy másokkal, but it's particularly tasty when we chant together. de kifejezetten akkor van nagy íze, amikor együtt éneklünk. That's called Nam Sankirtan. Ezt úgy hívják, hogy Náma Sankirtan. That's what we just did. Ezt csináltuk ezelőtt. So we welcome you. Megkérünk benneteket, vagy meghívunk benneteket. We're doing this regularly. Ezt rendszeresen csináljuk. This is what we do. Mi ezt csináljuk. We have programs every morning, Van programunk minden reggel, every evening. minden este. Hare Krishna. Thank you so much Nagyon szépen köszönöm. for your lovely ears Az, hogy ilyen szerető fülekkel jöttetek, and hearts és szívekkel, and voices. és hangokkal. You chant really nicely Nagyon szépen énekeltek. for the first time. Very nice. Énekeltek benne először nagyon szépen. That's all I have to say. Már annyit szerettem volna este mondani. Hare Krishna. Is there any question? Valakinek van kérdése? We're going to serve you refreshments, by the way. Akkor felszolgálunk egy kis frissítőket, vagy egy kis édességet, remélem, hogy tudtok még maradni. És akkor várunk benneteket szeretettel jövő héten, ugyanekkor, kedden este, itt a Govinda Klubban, szintén Maharaja fogja tartani a programot. És a téma pedig az lesz, hogy hogyan szerezzünk egy iránytűt az életünkhöz, egy lelki iránytűt, erről fog beszélni. És most pedig, hogyha van kedvetek, akkor még maradjatok. Akár ide tudtok jönni, hogyha van kérdésetek, akkor nyugodtan tegyétek föl, akkor így tudunk beszélgetni, és akkor remélem, hogy még találkozunk. Nézzük,